sportszereplésüket. Vasárnap, azaz holnap a Magyar Lovasszereplő Szövetség Lovasszereplőjének is. Ugye itt a színpadról szemben itt van a biztonságos itt mindent meg lehet tanulni arról, hogy ugye biztonságos valamiért. A sportszületési rendkívül sok rendezvényel vár mindenkit. Holnap lesz még Nemzetek utcája program, és akkor itt itt a Rokozó réten, ahol 22 nagykövetség, illetve egy gyermekek kupa is zajlik a mai napon. A gyermekcsoportok tehetségben az emlet műzikprogram holnap a Városligetben edukációs, pénzügyi tudatosságot növelő aktivitásra vár meg a látogatókat az UTP-ban. A Penny Market ugyan 1 millió forint értékű ingyenes